Szevasztok srácok, újabb videó. Hoztak hozzám egy ilyen stabil motort. Ezt kell rendbe raknom, ezt kell átnéznem. Azt mondja, hogy egy Honda G400-as motor. Itt van neki egy kis adattáblája. 7,4 kW-t ír. Hát ez lóerőbe számítva nagyjából egy ilyen 10-10,5 lóerő. Körülbelül. Még nagy monstrum. Gyanak tudom átfordítani. Itt van neki a főtengely. Itt lehet égszítárcsát felrakni. Van rajta egy böhöm nagy levegőszűrő. Egy nagy kipufogó. Felül a tank. Itt van egy benzincsap neki. Itt van a sivatója. Ez egy kis kihúzós. Valamint van itt neki egy gyújtás kapcsolója. Itt mondja a motorolajnak a betöltő nyílása. Itt van még egy ilyen fordulatszámszabályzó, vagy hát gondolom, hogy az. Ez mozgatja a regulátorkart is. Ugye az mozgatja itt a pillangószerepet. Hozzában azt mondták, hogy szerintük csak át kellene takarítani. De hát úgyis szét fogom bontani, és akkor meglátjuk, hogy mi baja van. Én már néztem, már a benzincsőt, azt tudta cserélni kell, mert ki van keménykedve. És köccentit nem tudok mondani, amúgy ugye Honda, tehát japán motor. Most így hirtelen nem is látok rajta köccentit. 3600-as fordulat van írva neki. Na, és akkor elkezdem széjjel bontani. Na, széjjel kaptam a motort. Egy részét. Leszettem róla ugye a karburátort. Ezt is majd szétbontom, és akkor el fogom takarítani. Valamint a légszűrőt. Szedtem le róla. A gyönyörű szép szivacska volt benne. Valamint, hogy van itt ez a légszűrő, akkor ezen körben volt ez a szivacs valamikor, hogy hát most is úgy volt rajta, csak ezt, hogy megfogtam, mondom, leveszem róla, aztán fordítottam a széjjel. Úgyhogy itt a légszűrő, valamint ugye a burkolat. Levettem a tankot, mert belenéztem, elég redkes, majd ez ki lesz majd mosva. Belülről jó, mert szép fényes, csak azért van benne szennyeződés. Ilyen kosz darabok, meg minden lófasz. A karburátort azt leszettem róla, ugye. Ja, kivettem a gyertyát. Az itt van. Néztem, van gyújtás. Úgyhogy van szikra, jó, hogy gyújtás kapcsoló rajta. Azt megnéztem. Még aránylag még jó szikrát is ad. A böhömnek kipufogó. Én próbáltam leszedni. Mert ugye itt is fogja egy csavar. Itt még egy. Aztán még itt is fogja, meg ott még belülről is egy. Most ilyen pillanatban nincs olyan kulcs, amivel hozzáférjek. Mindegy. Majd lehet majd lekapom valahogy. Aztán most karburátor takarítás. Tehát takarítjuk. Meg a tankot át fogom mosni. És nem maga kipufogót még lehet, mert majd leszedem tényleg. Mondjuk egyelőre néztem, hogy lehetne leszedni. Hát ide nem fértem hozzá kulcsa. Nincs olyan hosszú kulcsom, csak ilyen rövid. Amúgy 10-es kulcs fogja. De igazából nem is látom lényegét, hogy leszedjem a kipufogót. Inkább a karburátor takarítás, mert tényleg ez az üzemanyag ellátórendszer takarítás lesz a fő célpont ezen a motoron. Akár külsőleg is áttakarítom egy kicsit. Aztán utána ezekkel megvagyok, akkor jövök vissza és ezt szórom.
Most hát itt is ők eltakarítottam az alkatrészeket. A karburátor is átesett a tisztításon. Áttakarítottam rajta mindent, valamint a motort is áttakarítottam. Mindent. Valamint annyit módosítottam rajta, ugye ezt a berántó az eddig erre állt. Fordítottam rajta, hogy most merre hátrafele álljon. Méghozzá azért, mert hogyha néztétek az előző videómat, jó pár videó előtt szerepel benne egy Kawasaki motoros alternáló kasza, amit ugye megcsináltam, igazából megyeget is, meg nincs azzal semmi gond, de ugye nagy fűbe kipróbálni nem tudtam, mert nem volt itthon fű, hát volt ilyen kisebb fűt vitte szépen, ahhoz képest, hogy hát a kés rendszerre egy éjjelzés ráfér. De azt aztán visszavittük egy faluval arrébb cimborának, aki ott viszont van neki egy portálja, ilyen magas gaz van. Hát és igen, elég gyenge rajta a motor. Mondta ő azt, hogy amúgy is gyenge rajta az a motor, mert amikor ezelőtt még hát 6 éve használta, vagy 7, akkor, hogy elég gyengus volt rajta az a két ütemű Kawasaki motor. Én mondtam neki, hát mondom 30 ezerért, mondom kert motorról lehet venni ilyen stabil motort, ami igazából 4 ütemű is, akkor fasza. Mondta, hogy ugye mint a kaszát is, meg az ott látható aggregátort is németből hozogatta be a faterja, meg ugye hát ezt is. És hát van nekik egy jó pár, van még ezen kívül vagy 2 ilyen stabil motor, ami igazából annyi, hogy ki volt dobva, meg van mindene, átnézést igényel. Azt mondta, hogy ő ezt látta a legjobbnak, azt elhozta. Úgyhogy az a tervünk ezzel a stabil motorral, ez a Hondával, hogy ez fog felkerülni az alternáló kaszára. Ugye a kasza nincs itt, mert nekem ebben a kicsi műhelyben itt nekem nincs helyem tevékenykedni. Úgyhogy ezt a motort ezt most rendbe rakom, üzemképesre. Üzemeljen rendesen. És akkor megy vissza a egyel odébb a faluba. Viszek majd heggesztőt. Hogyha kell esetleg a felfogatásnál valamit alakítani ott a kaszának a vázán. Meg van ott nála vasanyag. És akkor ott meg rá azt leműtjük a régi motort, róla azt leszedjük. Ez meg viszont föl fog kerülni a helyére, még azt majd megoldjuk, hogy nem tudom, hogy hogy fog elférni rajta. Ugye hát azért ez nagyobb motor. Magasabb is, ugye még itt a tank fölötte. Tehát nem tudjuk, hogy még hogy fog elférni, de szerintem el fog. Meg esetleg a felfogatás, hogy milyen szélességre, ugye, meg hosszúságra, hogy milyen. Nem kell hozzáheggeszteni, ugye, hogy oda ahhoz, hogy hátrébb csúszom. Akkor ugye kell, hogy nőjön be XI is, de XI-em az van itthon, többféle méretben is. Egyedül még a tengelyvastagsággal vagyok meglőve, azt nem tudom, hogy annak a tengelye milyen vastag, meg ennek, de szerintem ennek nyilvánvaló ennek vastagabb. De XI tárcsám is van itthon. Meg hát, hogyha olyan, és azt a tengelyt lehet annyira, vagy a tengelyt, nem a tengelyt, az XI tárcsát lehet módosítani annyira, hogy esetleg még feljebb lesz esztergálva a belső átmérője, és úgy lesz bele egy jégpálya csinálva. Elmondom ezt még. Majd ott majd megnézzük. De lehet van nekem ide AC tárcsám olyan kicsi, ekkora, hát szerintem nem tudom. Szerintem col körüli lehet neki a tengelye, ha mindjárt megnézzük. Szóval 6-2.
Nem. Akkor elmozdult a tolómérő. Ez 25,4. Á, pont fölös. Oké, azon nem tudom, hogy mekkora tengely. De majd nézek itt a mai végszítárcsát is rá. Egy kisebbet. És akkor azt fog ide felkerülni majd. Na, és akkor ott tartok, hogy elvannak takarít az még az algatrészek. Még a tank az eleve az még nincsen. Egyedül az nincs eltakarítva. Én addig viszont felszórom rá a karburátort, meg a légszűrőt, meg ami hozzá kell. Hát annyi, hogy ennek a légszűrőnek ugye volt egy szivacs körbe, ami az annyira el volt halva, hogy hozzáértem porlott széllyel. A szivacsom nincs is itthon, amiből gyártsak hozzá, úgyhogy ezt így fogom visszarakni. Egyenőre, aztán majd lehet, hogy pótolva lesz. Úgyhogy eddig ez a terv ezzel a kis motorral. Ugye ez csak 10 lóerő körül van. Meg ugye 4 ütemű, nyomatékosabb, mint az a motor, ami rajta van. Rát majd a folyamatról nem is, de majd a kész munkára majd lehet lövök fel egy videót. Úgyhogy srácok, rakom össze itt a karburátort, felkerül és jövök vissza. A srácok, összeállt a szerkezet, megkapta a tanktakarítást is. Kitakarítottam a tankot, indítottam már, úgyhogy megy szépen. Rakom a kamerát, aztán ugye be is lőjük, a benzincsapot kinyitjuk. Van neki fasz a alapjáratja. Ugye még egy gyújtáskapcsoló gyújtást adunk rá. Akkor valahogy lerakom ide. Raktam alá ilyen jó vastag ilyen gumi darabot. Nem tudom, hova raktam ezt a kamerát. Hogy jó legyen. Lássatok is valamit. Na így szerintem fasza lesz. Raktam alá ilyen vastag gumit. Ó, fasza vastag. Hogy ne itt a padlón verje szét magát. A cigit lerakom és akkor be is rá. Úgyhogy megyen ez a szerkezet szépen. Karburátor takarítás, tanktakarítás. Hát az üzemanyag ellátórendszerre volt végül is a probléma. Aztán most megyen. Szépen. Itt lehet neki állítani a fordulatot ezzel a kis karral. Az mozgatja a regulátorkart, meg a pillangó szerepet. Úgyhogy megyen szépen. Úgyhogy erről a stabil motorról, Honda G400-asról ennyit volna ez a kis videó, bemutatás, a kis bütykölés, aztán majd lehet jövök egy videóval,
majd mikor felkerül a kaszára. Sőt, biztos, hogy fogok csinálni egy videót róla, ha sikerül rá felhelyezni. De addig is ez a videó ennyi. Köszönöm, hogy végignéztétek, sziasztok!